Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life pénteki stratégiák tartalma, ahol a Warcraft 2 sötétség áradata után most újra a Dune Spice Wars-szal fogunk játszani. Ezúttal úgy gondoltam, hogy a Corrinokkal, akiket még régebről Sardaukaroknak is ismerünk, fogunk egy pályát megnézni a szokásos 3-as felosztásban, mind a házzal kapcsolatosan, mind pedig azokkal az előnyökkel kapcsolatban, amelyekkel a játékban rendelkeznek. És akkor a 3-as felosztás pedig így fog működni, hogy early game, mid game és end game, amit remélhetőleg a végén meg is fogunk nyerni. Eddig 3-ból 3-szor hegemóniai győzelmet sikerült aratni, de legalább sikerült győzni, mert hogy a Dune Spice Wars annak ellenére, hogy egy lassabb folyású játék, mint egy rendes RTS, annak ellenére egy nagyon gondolkodtató és összetett stratégiáról van szó, tehát abszolút észnél kell lenni, még akkor is, hogyha az alfa hímekkel játszunk, akik jelen esetben most a Corrinókat fogják jelenteni. A korábbiakban pedig adtam egy kis útmutatást azzal kapcsolatosan, hogy kikkel fogunk játszani. Most már elmondtam, hogy a Corrinókkal, de ez a joga végső tudomány, ez a császár irodája fölött található idézet, amely azt jelenti, hogy végül is mindenben a törvény betűje mondja ki a végső szót. Úgyhogy ennek megfelelően most mi leszünk a törvény, a hatalom és az erő, ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk. A magam részéről akkor maradnék ennél a Conquest sztorinál, majd lesz egyszer Kenley game is, de még most egyelőre még mindig nem azt érzem, hogy szeretnék Kenleyt játszani, mert ez egy hosszabb lefolyású. Szerintem az majd egy külön tartalomban lesz elérhető. A Conquestnek az a jellegzetessége, hogy tulajdonképpen ez egy kampányjáték, jó sok pályával, mivel egyetlen egy pálya, vagy egyetlen egy küldetés is legalább 4-5 órán keresztül tart, ezért mi csak egy küldetést fogunk lejátszani, de azt részletesen elmagyarázva, és minden szépségével és nehézségével együtt. A kampányjátékban csak nagy házakkal lehet játszani, tehát Atreideszekkel, Harkonnenekkel, Corrinókkal, az Ecas házzal, illetve a kiegészítő által bekerült az IX Vernius ház is. A terv ebben a sorozatban az, hogy mindegyik házat be fogom mutatni, ezek közül az Atreideszeket és a Harkonneneket már bemutattam, illetve kisebb frakcióként a Fremeneket is, tehát hátra van még a Corrinók, az Ecas, a Smuggler, akik szintén kisebb frakció, és az IX ház, nem biztos, hogy ebben a sorrendben, valamint az is elképzelhető, hogy addig újabb kiegészítő fog megjelenni, és újabb ház csatlakozik ehhez az amúgy sem szűk repertoárhoz. Lehetséges, hogy a Bennett Lilacs, ki tudja, még az is lehet. Ők mondjuk ugye szintén nem nagyháznak számítanak, hanem frakciónak, de hát nagyon érdekes frakciónak. Én örülnék egy Lilacs-i frakciónak, hogyha majd egy kiegészítővel megjelenne. Ami pedig ezen irányú reményeimet táplálja, az az, hogy a Dune Spice Wars az ugyanúgy a Shiro Games fejleszti, mint a Nordgardot, amely egy vikinges stratégia, területfoglalós, de a Dune Spice Warsnál gyorsabban pörgő, inkább a valós idejű stratégiákra emlékeztető. Ez is valós idejű, de ez egy lassabb folyású. A rossz nyelvek azt mondják, hogy stratégia nagypapáknak. Erre meg mindig azt szoktam mondani, hogy de hát akkor ezek nagyon okos nagypapák, mert iszonyatosan észnél kell lenni. Szerintem már ezen az alapfokozaton is
nagyon be lehet bukni, és úgy tűnik, hogy a különböző frissítésekkel nem könnyebbé, inkább csak nehezebbé teszik. A Nordgard párhuzam az azért került elő, mert a Nordgardban azt hiszem 4 vagy 5 viking frakcióval indultunk, és azóta valami 10 vagy 12 frakcióval, persze ezek mind fizetős kiegészítők voltak, bővítették ki a Nordgardnak a repertoárját, tehát ebből kiindulva valószínűleg a Dűnére is ez vár. Az egy jó kérdés, hogy hány házat és frakciót lehet ide tenni még. Nyilván az ordoszokat, azokat nem fogják, akik ugye csak egy kitalált frakció, kitalált nagyház, de erről majd beszélek akkor, amikor egyszer végre időm engedi, és csinálok egy hosszabb Dűne tartalmat, amelyben a Dűne filmnek az elemzése is benne lesz. Most azonban nézzük a Corrinókat. Tehát a Corrinók különböző bónuszokkal rendelkeznek, mint ahogy minden nagyház és minden frakció. Az első bónuszuk az az, hogy a falvakban egyel több épületet tudnak építeni, ami azt jelenti, hogy gyorsabban lehet fejleszteni a gazdaságukat. Emlékeztetőül a fremenek meg egyel kevesebb épületet tudtak építeni, de ők tudtak a Siege-ben is építkezni. A második bónuszuk a Corrinóknak, hogy tudják használni ezt a birodalmi ediktumot, vagy birodalmi rendeletet, amely arra lesz jó, hogy a Landsraad tanácsoknál meg tudják változtatni a különböző lehetőségeket. Ennek megfelelően a Corrinók a Landsraadnak egy nagyon erős szereplői lesznek. Remélem, hogy majd ezt ki is fogom tudni használni, és végre tudom irányítani a Landsraad tanácsot, és tudok a szavazásokon is nyerni, mert az eddigi 3 frakciónál nem ez volt a jellemző. Sem az Atreideseknél, sem a Harkonneneknél, a Fremeneknél, meg aztán még kevésbé, hiszen ők nem is nagyház. A harmadik bónuszuk, hogy ha valaki meg nem támadási szerződést köt velük, és ezt föl akarja rugni, föl akarja bontani, akkor ha egy Corrinót becsapsz, elárulsz, az bizony 100%-kal több befolyásba, influence-be fog neked kerülni. És a 3 bónuszuk mellett van egy máluszuk, vagy egy hátrányuk is, mindegyik frakció 3 bónusszal és egy hátránnyal rendelkezik. A Corrinóknak pedig az a hátrányuk, hogyha messze van az a terület, amit ők be akarnak kebelezni, annektálni akarnak, miután legyőzik a helyieket, az 200%-kal több autoritásba kerül. Ebből következően a Corrinóknál nem azzal kell majd nyerni, hogy minél gyorsabban és minél nagyobb birodalmunk lesz, hanem azzal, hogy jól szereplünk a Landsraad tanácsokon, vagy azzal, hogy elvesszük másoktól a területeket, mert viszont baromi erős hadseregünk lesz. Itt arra gondolok, hogy másoktól, hogy egyéb nagyházaktól. Beszéljünk egy kicsit akkor a Corrinóknak a Dűnében betöltött szerepéről, hogy kik is a Corrinók a Dűnében. Akik újonnan csatlakoznak ehhez a sorozathoz, azoknak elmondom, hogy mindig szokott lenni az adott nagyháznak vagy frakciónak egy rövid ismertetése. A Corrinók a Dűne története szerint az alfahímek, ami azt jelenti, hogy ők azok, akik a törvényt és az igazságot meghatározzák. Negyedik Saddam, vagy Saddam, Padisah császár, a hatalmas impériumnak az ura, és e fölött fog uralkodni, ami azt jelenti, hogy komoly befolyással van más házakra. A Dűnének az alapproblémája, hogy a császárnak akkora a hatalma, hogy el tudja érni azt, hogy az Atreidesek a Kies-Kaladárról a Dűnére költözzenek, és ezt azért csinálja, hogy a Harkonnenekkel titokban szövetkezve
elpusztítsa őket. És ez majdnem sikerül is. A többi meg már a Dune könyvből, illetve a filmből kiderül, hogy milyen hatásfokkal tud ebben az ügyben tevékenykedni. A Dune történetben éppen ezért a császár és a korrínók csak érintőlegesen jelennek meg az Arrakis, vagyis a Dune területén, ők is Arrakisnak nevezik, mint egyébként mindenki más, a Fremeneken, illetve az Atreideseken kívül. A császárnak a katonái segítenek a Harkonneneknek abban, hogy az Atreideseket elpusztítsák, adott esetben vállalnak kisebb harcokat, de úgy alapvetően a Dune történet szerint a Dünén a rendet a Harkonnenek tartják fenn. Idézőjelben értjük, hogy a rendet, hát írtják a fremeneket, ahol tudják, cserébe a fremenek sem bánnak velük kíméletesen. Ez az alaptörténet. Itt viszont, mivel beemelték szereplőként a Dune Spice Wars történetébe, itt viszont ők is ugyanolyan frakcióként, ugyanolyan nagyházként fognak részt venni, mint a többiek. A Dune történet szerint a császárnak rengeteg felé van kapcsolata. Tehát annak ellenére, hogy a Harkonnenekkel titokban szövetkezik, az Atreidesekkel sincsen rosszban, legalábbis az elején, illetve még a Bene Gesserit-re is van valami befolyása, vagy a Bene Gesseritnek is van rá befolyása, ez már egy jobb kérdés, sőt, a Fremeneknél Liet Kynes, aki eredetileg nem egy fekete nő, hanem egy fehér férfi, az eredeti történetben csak a polkorrektség miatt ezt mind a filmben, mind pedig a játékban megváltoztatták. Liet Kynes eredetileg császári planetológusnak számít, tehát ez azt jelenti, hogy még a fremenekkel is van valami fajta kapcsolatuk. Éppen ezért a korrínókra, a császárra a mindenható kifejezést azt rá lehet illeszteni, tehát ő az, aki a Dune történet szerint lényegében az egész hatalmas impérium felett uralkodik. Itt viszont a játékban egyenlő, vagy majdnem egyenlő ellenfélként fog indulni a többiekkel szemben. Lényegében egyébként egyenlő, annak ellenére, hogy sok jó tulajdonsága van, természetesen ő sem sérthetetlen, őt is meg lehet gyilkoltatni, neki is bekaphatja a féreg a harvesterét, és így tovább. Tehát ő is sérülékeny, és annak megfelelően, ami az összes többi frakciónál érvényes, neki is lesznek 5, illetve 10 000 hegemóniánál bizonyos előnyei. 5000 hegemóniánál képes lesz arra, hogy a fővárosát áthelyezze. Ez úgy fog történni, hogy maga a palota is repülni fog, és így át tudja helyezni egy semleges faluba a főváros, majd meglátjuk, hogy ezzel élni fogunk-e. Szerintem meg fogom csinálni, mert hogy ez egy nagyon látványos aktusa a császári haderőnek, illetve úgynevezett császári mandátumot tud ajánlani más frakcióknak kereskedelem részeként. Ami azt fogja jelenteni, hogy 2 darab Sardaukart, amely a császári hadseregnek a legfélelmetesebb ereje, kölcsön tud adni másoknak, és ahányszor ezek a császári haderők, ezek a kölcsönadott császári haderők megölnek valakit, vagy lerombolnak egy ellenséges épületet, 50 darab Solariszt kap. Minden egyes megölt ellenséges egységért, illetve lerombolt épületért. És ez 2 hónapig tart, aki már látta korábban a Dűnét, vagy játszott korábban már a Dűnével, az láthatja, hogy bizony ez a 2 hónap, ez egy borzasztóan hosszú idő a játékban. 10 000 hegemóniánál, hogyha valamelyik frakció konfliktusba keveredik a korrínókkal, és 50 napnál tovább tart ez a konfliktus, illetve
az ellenséges bázisnak a lerombolása, akkor kapnak egy második esélyt arra a korrinok, hogy áthelyezzék a bázisukat. Tehát akkor újból meg tudják azt tenni, hogy a palotájukat azt egy új helyre költöztetik. És minden olyan egység, amit megölnek azon a területen belül, amely frakcióval meg nem támadási szerződésben vannak, 15-tel több influencet fog nekik adni. Ebből is látható, hogy a korrinoknál benne van a láncrád győzelem is, tehát hogy a tanácsot fogják uralni, illetve az is benne van, hogy elintézik a kisebb házakat, mert elég erős hadseregük van, és félelmetes légiegységeik, meglátjuk, hogy ebből mennyit fogunk tudni használni. The Guild informs me that your troops have safely arrived in orbit over Arrakis. The Sardaukar are ready to disembark. The conquest of Arrakis will begin on your command, Majesty. Egy ilyen kampányjátékban, tehát több pályát lehet lejátszani. Most választhatom ezt a Minor Egget is, vagy ezt a Cielago Depression-t. Most akkor választom ezt. És akkor itt nem túl nagy lesz a siege-eknek az aktivitása, itt meg nagy lesz. Ez azt jelenti, hogyha nem túl nagy a siege-ek aktivitás, akkor nem túl sok siege lesz, ami mondjuk nem jó, hogyha fremenek lennénk, de itt ebben az esetben még azt is mondja, hogy ahhoz, hogy a végső győzelmet elérjük, 2 darab célt kell elérnünk, vagy kinyírjuk a Harkonneneket, vagy kinyírjuk az Ecaszt, vagy 8 darab területet megszerzünk, vagy kötünk egy szövetséget a fremenekkel. Ezek közül a 4 cél közül 2-t kell teljesíteni. Válaszunk tanácsadókat. Irulan hercegnő, ismerős lehet a könyvből, Paul Muad'Dibnek a felesége. Nem szerelmes bele, de kellett a birodalmi logika mentén, hogy kössenek egy ilyen házasságot. Amennyiben őt választjuk, akkor egy adott épületet 2-szer is föl tudunk építeni abban a faluban. Ez egy nagyon jó tulajdonság, mondjuk föl tudunk építeni akár egy ritka fém kitermelőt az adott faluban, illetve 2-vel több egységet tud tárolni a harvestere. Ez gazdaságilag nagyon erős tulajdonság. Következő, Zumgaron. A Zumgaron egy katonai egység. Ebben az esetben a katonai egységek 15%-kal több erőt kapnak minden olyan frakció után, akivel meg nem támadási szerződésben van. Illetve az, hogy birodalmi mandátumot iktassanak be, az nem kerül neki semmibe. Gaius Helen Mohiam, tisztelendő anya, Bene Gesseritnek az egyik fő szereplője, Lady Jessica anyja. Minden egyes Corrino szavazás azzal fog járni, hogy a birodalmi ediktum az 2-szeresen számítódik. Illetve a különböző fejezetek kioldását a láncrád tanácsokon belül, amely fejezetekkel nagyon jó előnyöket lehet szerezni, a végén pedig akár a végső győzelmet is meg lehet szerezni, azokat is 2-szeresen tudja majd támogatni. És akkor Fenring. Fenring az a kémhálózatot tartotta fent a Dune történet szerint is. Ő nagyon gyorsan föl tudja fedezni ezeket a különböző helyeket, és nem is számít az, hogy mennyi arrakiszi ügynök van, illetve bármilyen felfedezni való helyet egy nap alatt meg tud szerezni. Jó, akkor az egyik a Fenring lesz, és akkor a másik az...
Hát ez egy jó kérdés, de akkor legyen az Irulán. És úgy tűnik, hogy a Fremenekkel is jóban kell majd lennünk. Kezdjünk akkor bele. Your enemy's presence in this territory points to its strategic importance. The Empire can ill afford to backtrack in the face of the great houses of the Landsraad. You have no choice but to capture these lands. Kezdjük akkor a Corrinokkal a játékot, és rögtön egy nagyon érdekes dolog tűnt föl nekem. Az ellenfelek az még egy dolog, elég erős mezőn gyűlt össze, nincsenek benne az Atreideszek, de vannak Harkonnenek, Ecaszház, illetve a Smugglers, vagyis a csempészek, tehát mindenfajta ármányra föl kell készülnünk, akár a Harkonnenek részéről, akár pedig a csempészek részéről. Eddig, amíg benne volt az Ecaszház a repertoárba, amikor benne volt az ellenfelek között, akkor olyan nagyon sok vizet nem zavart, de ez lehet, hogy most változni fog. Szokásos módon akkor kezdjünk el felderíteni, és legjobb lenne, hogyha minél előbb találnánk egy fűszeres, már meg is van egyébként, és akkor kezdjünk el katonákat gyártani. Van ez az alap kardos egység, ez igazából csak azért jó, mert hogyha van egy másik kardos egység mellette, akkor kap még egy pajzsot. Akkor van ez a Rilfman, ebből is jöhet egy. Egyelőre ennyit tudunk, mondjuk úgyis ezt kell elfoglalnunk, és ez pedig nem nagyon lesz nehéz elfoglalnunk, mert még a bázis is lőni fogja őket. Hogy miért is érdekes ez a játék? Hát azért, mert hogy el kéne nekünk azt kerülnünk, hogy a ligának fizessünk. Legalábbis ezen mellékküldetés szerint, hogyha egyszer nem fizetünk a ligának, amelynek természetesen lesznek hátrányai, akkor különböző bónuszokat fogunk kapni. Visszamegyünk. És így már mindjárt könnyebb lesz a dolgunk. Ez ennyi volt. És akkor ezt már húzhatjuk is be. Az elején nem tartanék fenn olyan nagyon nagy hadsereget, mert az pénzbe kerül. Te meg menjél, fedezzél föl, végeredményben mindegy, hogy merre mész. Van természetesen ez az egység is, ami a lángszóró, de a legjobb majd a Sardaukar lesz, de az még idő. Fejlesztések, sok Corrino fejlesztésünk van. Kezdjük szerintem ezzel a Megalopolisszal, mert ez 10%-kal fogja csökkenteni az építési költségeket a császári bázison vagy palotán belül, és a nagy épületek, azt már a korábbiakban láthattuk, nagyon sokat tudnak jelenteni az előmenetel szempontjából. Utána jöhet az Absolute Power, hogyha már valakivel trustban vagyunk, ami kvázi egy meg nem támadás, egy szerződés, de azért nem feltétlen az, inkább csak azt jelenti, hogy szándékosan nem szogatjuk egymást, szándékosan nem támadunk egymásra, akkor egy meg nem támadási paktumot javasolni, az már nem kerül költségekbe. Utána jöhet ez a Survival Training, ez egy ismerős fejlesztés, ez oldja ki a katonai bázist, illetve jöhet ez a Solid Materials, ami pedig azt fogja jelenteni, hogy 15-tel több plaszkretet fogunk gyártani. A plaszkrét, ugye a plastik és a konkrét összevonásából, vagyis a műanyag és a beton összevonásából jelenti az építőanyagot a játékban, illetve 1000-rel több lesz minden egyes épületnek az életerőpontja. Kezdjük akkor így. És szerintem, mivel azért
úgy van egy hegemónia verseny, próbáljunk meg azért ahogyan lehet terjeszkedni. Például itt is, és én bátran lőnék még egy ornit. Ez azért lesz jó, mert itt majd több plaszkrétet fogunk termelni, itt pedig katonákat tudnánk szerezni, vagy 33 munkaerőt. Szerintem most legyen a 33 munkaerő, így első körben. Még jöhet egy Rilfman, és akkor azzal egy időre be is fejeztük a dolgokat. Úgy tűnik, hogy a Kaft piaca az nem nyílik meg nekünk sem, automatikusan és azonnal, hanem nekünk is 20 napot kell várnunk. Jó, te is jöhetsz. Hoppá. Elég közel vannak a Harkonnenek, az már látszik. Vagy meg nem támadási paktum lesz, vagy egymásnak esünk. Ez majd ki fog derülni. Már lehet is belerakni az embereket. És a fűszer, ami mindenható, Atya Istenünk, meg a pénz is, illetve most azt gondolom, hogy sokat jelent majd az, hogyha előbbre tudunk kerülni a technológiákban másoknál. És itt erre azért lesz is esély, mert hogy nem játszik az iX. Hoppá csak. Nem feltétlenül jó, hogy rögtön deficites a munkaerőnk, akkor viszont munkaközpontot is kell építeni. Akkor ezt egyelőre vissza, és jöhet a munkaközpont. Mitől lett ez -8? Ja, megvan. Azért lett -8, mert hogy regenerálódnia kell az egységeknek, és az is viszi a munkaerőt. Nézzük. Császár vagyok, befolyást akarok szerezni, azt mindenképpen kell szereznem. Solariszt is jó lenne, de az majd meg lesz a harvesterek következtében, úgyhogy akkor a Láncrádnál tessék elkezdeni beszivárogni. Jó. Itt pedig 125 intelt lehet szerezni, vagy egy katonát, egy Fremen zsoldost. Ezt még biztos, hogy be akarom itt húzni, már csak azért is, mert hogy a korrinóknak ezek a fuel cellák, ezek azért fognak kelleni, mert a korrinóknak elég jó technológiájuk van, és azok pedig ezekkel az energiacellákkal működnek. Jó. Itt rögtön 35 autoritás, mehettek ide. Harkonnen, Ecaz és a Smugglers is nagyon jönnek föl hegemónia szempontjából, úgyhogy nem lesz könnyű dolgunk, ezt már most megmondom. Ó, nagyon jó, pont el tudja találni megint a bázis őket. És akkor ezt is behúzzuk. Amint pedig lesz elegendő emberünk, akkor még egy embert be tudunk majd ide rakni. Kész az Absolute Survivor, a Megalopolis, Survivor Training, Solid Materials. Ez influencet és intelt fog nekünk termelni, úgyhogy ez jöhet. Szintén tipikus Corrino technológia, ahol itt látjátok mellette ezt a kis jelzést. Na, azok az adott frakcióra kifejezetten jellemző.
technológiák, és jöhet ez az Imperial Administration is. Ezt még nem próbáltam ki. Korinokkal még csak egyszer voltam, akkor nyertem, de hát azóta is változott sokat a játék. Építkezzünk, ne dumáljunk. Biztos, hogy kelleni fog nekünk víz. Biztos, hogy kelleni fog ez a wholesale market, mert most jelen pillanatban nem olyan nagyon sok pénzünk van, de mindjárt levesszük, és akkor rendben is lesz ez a dolog. Megvan ő is. Fuel Cell Factory jöhet. Első láncrát tanács, és be tudjuk iktatni ezt a birodalmi eddiktumot, ami azt jelenti, hogy meg lehet változtatni a kimenetét. Tehát különböző kimenetű törvények vannak, mondjuk így, vagy rendeletek vannak, teljesen mindegy. Van, ami csak bizonyos frakciókra van hatással, ilyenkor ki kell választani, hogy ez melyik frakcióra lehet hatással, van pedig az, ami az összes frakcióra hatással van. Például ez, hogy az űrbéli fejlesztések 50%-kal felgyorsulnak, ez minden frakcióra hatással van, de ha megnyomom ezt az Imperial Edictet, akkor meg tudom változtatni, hogy csak bizonyos frakcióra, a választott frakcióra legyen hatással. Ugyanígy itt is meg tudom választani, hogy ez ne egy adott frakcióra legyen hatással, hanem minden frakcióra hatással legyen. Most ezzel nem élek egyelőre, és akkor azt mondom, hogy ez a korrinókra jöjjön, mondjuk adunk neki rendesen mondjuk egy 190-et, és végre megnyertünk egy láncrád szavazást, nem is tudom mikor nyertünk utoljára láncrád szavazást, akkor ez sikerült, szóval akkor innentől kezdve a következő láncrád tanácsig 50%-kal kevesebb épületköltséggel számolhatunk, és hogyha új helyet akarunk az épületeknek kioldani, mert esetleg betelt volna az épületeknek a helye, az is 50%-kal kevesebb. A diplomáciai győzelem egyébként ezt fogja jelenteni, hogyha ezt el tudjuk érni, és 30 napig fönn tudjuk ezt tartani. Jó, úgyhogy én szerintem 1000-re rá kell menni az Intel termelésére. Meg persze a pénzére is, de az majd egy másik történet. Nézzük, hol van még terület. Ez 96-os, ez elég sok, ez viszont itt jó lehet, mert ez megint csak fűszerrel fog járni. Ide menjetek át, nem szeretném, hogy a Harkonnenek kezébe kerüljön. Azt a legkevésbé sem. Mert akkor két egymás melletti területünk mehet fűszerrel. Illetve valami olyan kéne még, ami egy kicsit megnöveli ezt a munkaerőt, azt a manpower-t. Szépen oda benyomulunk. És akkor ezt is be tudjuk húzni. Különösen, hogy még akkor egy ilyet is választunk. Hát itt már mondjuk többen vannak, de mivel a Swordsman fenntartja őket, ezért ez a lángszóró ez eléggé gyilkos rájuk nézve. Szóval nincsen itten probléma, kérem szépen. Jó, ez megvan. Még csak annyi, hogy viszont azt ki kéne várni, mire lesz annyi autoritásunk. Nézzük, hol van autoritás, mert lehet, hogy valahol lehet szerezni. Egyáltalán nem biztos, hogy nem. Most mondjuk nem látok. Ez például 60-ba kerülne adott esetben, de most a láncrád tanácsnak köszönhetően csak 30. Sikeresen elértük a 2500 hegemóniát, amiről már szó volt. Ez azt jelenti, hogy egyel több
helyen tudunk építkezni a falaknál. Sikeresen elértük a 2500 hegemóniát, ami azt jelenti, hogy itt tudunk építeni. Ezzel az Administrative Hall-lal kezdenék, ezt most nagyon ki kéne használni, hogy 50%-kal kevesebb az építési költség, mert ez ezekre az épületekre is vonatkozik. Te menjél visszagyógyulni. Az ornitopter meg jöjjön ide ezt felderíteni. Egyelőre bent vagyunk. Nem úgy látom, hogy nagyon fogynának a tartalékaink. Ugye ezek a zonális sivatagban szoktak általában gyorsan fogyni. Jó. Még egy ember. Termeljünk minél többet. Jó. Az első kifizetés a ligának pedig az megtörtént, ami azt jelenti, hogy csak egyszer kell akkor azt teljesíteni, hogy nem fizetünk a ligának. Ez nagyon jó. Rögtön 30-al több Solaris termelünk. Itt a Fremen zsoldos meg is jelent. És amint ez meg lesz, akkor ezt is behúzzuk. Utána pedig majd jöhetnek ezek a területek is, mert nagyon a térkép szélén vagyunk, tehát ez hegemónia szempontjából mindenképpen jó. Most egyébként nagyobb a hegemónia verseny, mint szokott lenni. Tehát van, hogy utcahosszal vezetünk is, és most nem. Következő Arrakishoz menjen, mert az autoritás az új területek behúzása miatt abszolút szükséges. Elég gyorsan jönnek szerencsére az ügynökök, és ezt majd még fokozni fogjuk. Ezzel a Spying Logistics-kal, ami 200%-kal növeli meg az ügynökök toborzási sebességét. Azért az elég combos, tehát egy 3-szorosára fog nőni. Itt vannak a kaft részvények, éppen lefele tartanak, úgyhogy szerintem akkor abszolút érdemes is venni. Már rögtön azzal indulunk, hogy 7%. Úgyhogy a korrinok abban nagyon erősek tudnak lenni, hogy a kaftot dominálják. Most azt nem tudom egyébként, hogy itt ezt el lehet-e érni, hogyha 50% fölött vagyunk, mert itt úgy látom, minthogyha csak 3 fajta győzelem lenne, tehát vagy hegemóniai, vagy diplomáciai, vagy mindenkit kiírtunk a fenébe. Általában mondjuk én nem vagyok ez az agresszív fajta, aki úgy mindenkit ki tudna írtani, de hát ki tudja. Még bármi megtörténhet. Na, itt a Harkonnen röpcsi. Itt szépen a szájukra ültünk, de mindjárt be is tudjuk húzni a dolgot. Ki is tudnám fosztani, de nem nagyon lenne értelme. Most van még, hogy 8 nap van a következő liga tanácsig, ami azt jelenti, hogy mindenképpen ki kéne azt nekünk használni, hogy még egy épületet legalább föl tudjunk húzni. Ugyanis most ez fél pénzért, ez nekem nagyon megéri, és ezek jelentős előnyt fognak jelenteni a későbbiekben. Jó, ez meg 45 autoritás, ez is megéri. Jöhet a következő, delikváns. Már eleve úgy néz ki, hogy 2-vel több embert tudunk Irulan hercegnő miatt berakni a Harvesterbe.
Persze mondjuk ezt így nem tudjuk bevédeni, de hát ez van. Közben kész az első épület, és 450 kell legalább, hogy készen legyen a második. Nem baj, szinte teljesen le tudlak venni, mert a ligát így is ki tudjuk fizetni. Ez is nagyon jó, ez a Research Center, mert ez meg hegemóniát fog adni. Nem vettem el megint azt, hogy hegemóniával nyerjek, azért, ha arról van szó. Azt nézem, hogy milyen kombókat lenne érdemes létrehozni. Ugye itt 3 van, itt 2, illetve itt 1. Ez nekem jó, hogyha ide jön a Statecraft Development. No, Harkonnenek. Igazából az öreg az eléggé gáláns. Azt mondja, hogy 2300 Solaris ad, mindösszesen 96 fűszer és 75 Intelért cserébe. Hát 75 Intelből maximum egy kisebb katonai műveletet tudsz elvégezni. Oké, legyen. Sőt, még békét is kötök veled, hogyha arról van szó. Vagy legalábbis egy meg nem támadási szerződést. Jöhet ez a hegemóniai okosság, és az a kár egyébként, hogy nem lehet 2-t egyszerre építeni, mert akkor ezt most nagyon kihasználnám. Több épületet már nem fogunk tudni fölhúzni, de most azért van mit a tejbe aprítanunk, és miután lementek a Kaft részvények, ezért veszek még egy csomagot. Nagyon bezuhantak. Ki tudja, hogy miért. Ez nekem kelleni fog. Hát is jöhettek ide. Csak ehhez ugye vagy a Gdadon keresztül vezet az út, vagy a Huldadon keresztül. Sőt, ez már megvan. Jó. Indulhat. A Harvester, tudod mit? Menjél Greed módba. Igazából annyiszor elnyelte nekem már kukaca a Harvesteremet, hogy olyan nagyon nagy dolgot nem fogsz tudni mutatni. De azért egyet még belövök, és szerintem kéne még ilyen munkaközpont. Úgyis van pénzünk. A Fuel Cell Factory az már megvan. A bázist azt máshová fogom tenni. De egy ilyen jöhet. Jó. Légy szíves. Iszonyat gyorsan, iszonyat gyorsan. És meg az anyádat, és oda hívom, és nem. És ez most azért probléma, mert persze újra fog termelődni a Harvester magától, de azok az emberek, akik benne voltak, azok elvesztek. Jó, Imperial Edictum nem kell, viszont erre rámegyünk, hogy 30%-kal több autoritást termeljek. Hát és akkor nézzük. Hadd szóljon! Megnyertük. Második 100, harmadik Smugglers. Mindenki pedig megnyerte azt, pedig itt nem is támogattam semmit, hogy minden egyes speciális terület után, amit ellenőriz, 500 hegemóniát kap. Na majd mindjárt meglátjuk, ezt hogy változtatta meg az erőviszonyokat, illetve azt viszont nem fogadták el, hogy a következő tanácsnál minden egyes Kaft részvény után 5 darab Plascrate-et kapjon valaki. Ez mondjuk szerintem annyira nem is egy nagy valami, de hát legyen. 100-ék, ezt viszont nem. 70 influence az nem túl sok, és nekem sok pénzt, sok Plascrate-et kéne fizetni, minimális fűszert. Könnyen lehet, hogy bele kell menni megint a hegemónia versenybe. Hát ha így lesz, hát így lesz. Hol a Fremenzsoldos? A Fremenzsoldos, vagy még azért te is gyere, mert ez nem olyan egyszerű. Belemenne-e Harkonnen egy trustba? Egy non-aggression packbe simán.
Ó, hát akkor ezt megbeszéltük. És ennyi. Illetve ez nem non-aggression pact még, hanem csak TRASZ, de ez azt jelenti, hogy ezt már föl kell bontani, meg kell törni, hogyha te azt szeretnéd, hogy támadjál. És ennek általában költségei vannak. Új emberek most nem feltétlenül kellenek, pláne nem ennyi pénzért. Csak hogy az angol része is rendben legyen, tehát a helyes kiejtés truth, okos Google szerint, és a pontos jelentés pedig az, hogy fegyverszünet. Viszont a munkaerő meg jól jön, mert föl kell újra fejleszteni a Harvestert. Ezeket szépen lenyomjuk. És ennyi. És 130 kell hozzá, de az mindjárt megvan. Ez a huldáthoz. Utána pedig jöhet Szadváz, mert itt vannak majd a ritka fémek. Azért azt nem utasítjuk vissza. Érdekes, mondjuk ezt kifosztani, ez nem lenne nagy dolog. Jó, hát szerintem menjél grid módba, mert teljesen mindegy egyébként. Sokszor még grid módba jobban föl tudja venni, mint anélkül. Ez kell. Láncrát kvóta, most már ugyan 900-ba kerül. Mondjuk még ez így is olcsóbb, mert egyébként 1000 arany és 500 plusz crate lenne, de azon túl, hogy 200-zal több a maximális influence, azon túl még 50%-kal kevesebb, hogy az egyes fejezeteket támogassam a láncrátba. És a különböző fejezetek kioldásával lehet majd eljutni a diplomáciai győzelemig. Tehát ez elég fontos lenne. Ide is teszek embert, és ezzel elértük az 5000 hegemóniát. Az 5000 hegemóniánál át tudom helyezni egy semleges faluba a bázisomat, ezt csak egyszer tehetem meg, illetve birodalmi mandátumot ajánlhatok, ami azt jelenti, hogy szardaukarokat adok kölcsön. Nézzük a developmenteket. Ez is jó lenne. Lehetne használni azoknak a légi bázisát, légi egységét, akikkel ebben a meg nem támadási szerződésben vagyunk. Ez is jó. És ez azért fog kelleni, mert ezzel a belső elhárítást 3 darab olyan ügynökkel lehet föltölteni, akik nem mozdíthatók, tehát csak itt lehetnek. De ugye ez nagyon fontos abból a szempontból, hogy ezek az endgame-ben tuti megpróbálnak majd valakiket meggyilkoltatni. Mint ahogyan az egyébként az előző Fremen játékban majdnem megtörtént velem, többször is. Ide betettem a linket, érdemes azt a dűnét is megnézni, amikor a Fremen frakcióval játszok. Ez viszont igen, 5-tel több parancsnoki pont, 20%-kal több munkaerő, termelés, és a command postot is kioldja a bázison belül. Huldaddal közben meg vagyunk, jöhet még manpower, és akkor a következő a Szadváz lenne. Na így már vezetünk a hegemóniában. Azt fogom csinálni, hogy leveszem ezt, és akkor megnézzük, mi történik, ha nem fizetünk a ligának. Mondjuk így az fog történni, az már biztos, hogy a láncrád megítélésünk egy kicsit rosszabb lesz, de még így is nekünk van a legjobb megítélésünk. Itt van az Ecaz ornitopter. No csak. Hát ti meg kik vagytok? Ja, azok, akik most ezt el akarják foglalni, ezt nem fogom hagyni. Ezt nagyon nem fogom hagyni. Új ügynök, az mehet ide a ligába, utána pedig meg már el kell majd kezdeni kémkedni is.
új kaft részvények, itt most jó fölment az ára. De nem baj. Burned Once. Berserkers. Ezek ilyen helyiek, de sok vizet nem fog zavarni. Kegyetlenül ki foglak nyírni. Az biztos. Oda megyek egész seregemmel. Nem is tartok fönn olyan túlságosan nagy sereget, viszont azt nem ártana, hogy különösen a határmenti területeket bevédeni. Na. Kellett ez neked? Most még egy idő, amíg visszafoglaljuk. És közben meg is kaptam a ligától a beosztásomat is. 20 láncrád megítélést vesztettünk, de ezt a 3 developmentet, ez sikerült kioldani, viszont mivel nem fizettünk a ligának, ezért 4%-kal kevesebb Solaris termelek, ami számszerűen azt jelenti, hogy 9-szel kevesebb Solaris-t, nyilván a következő fizetésig, tehát 22 napig. Ez annyira talán nem jó, de nem baj, most már ilyet is láttunk. Ezt az Experimental Furnace-t, ezt ide kéne letenni, mint csak egyszer lerakható épületet. Ti ketten visszamehettek ide Huldádba. Mindkét harvesterünk dolgozik. Szépen. És itt majd meglátjuk, hogy mit lehet még kereskedni. Ez biztos, hogy jó, mert ez a gazdasági fejlesztéseket fogja segíteni. Ezzel meg pénzt lehet szerezni, vagy szerzünk Intelt. Elég jó dolgok vannak, a beszivárgó cellákon túlmenően akár légicsapást is lehet mérni. Majd egyelőre vezetünk hegemóniában, és közben szeretném elmondani, hogy ha tetszik nektek ez a tartalom, akkor egy kommentel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Most 3 hétig Dűnét fogunk játszani a Corrino házzal, és utána terveim szerint majd minden egyes házat be fogok mutatni, ezeknek a jellegzetességeit és előnyeit, illetve hátrányait. Megvan ez, ami segíti a fejlődésünket, és akkor jöhetsz ide. Egyébként meglepően gyorsan dolgoznak az ügynökök, mondjuk tettünk is érte, hogy gyorsan dolgozzanak, és akkor utána még itt is húzunk be Intelt. Az Intelt, aki nem látta volna még a Dűnet tartalmat, elmondom, hogy a katonai műveletekhez kellenek. Itt vannak Huldadban, és Gdad, illetve Szadváz, ezt mind a kettőt be akarom húzni. Ez különösen azért, mert hogy itt van egy lerobbantott birodalmi állomás, és hogyha ezt megszerezzük, ide építünk egy kutatóközpontot, akkor 20-szal több Solaris fogunk termelni. Jöhet ez az Advanced Engineering, már csak azért is, mert ezt már félig kifejlesztették. Ez azt fogja jelenteni, hogy minden egyes falu 2%-kal több nyersanyagot termel épületenként. Utána jöjjön ez az Emperor Ice, ez a Nefarious Contact. Az Emperor Ice-ról már szó volt. Ez a fejlesztés pedig arra lesz jó, hogy egyrésztről egyel több beszivárgó cellát lehet az egyes frakcióknál alkalmazni, másrésztről 50%-kal kisebb lesz a bérgyilkosságnak a költsége. És utána jöhet ez, ami pedig kioldja a fúziós erőművet. Ez a kettő már működteti azt, hogy 2-vel több influencet termelünk, illetve 5-tel több Intelt. Az influence pedig a láncrád szavazásokhoz kell. Itt vannak az újabb törvények.
Itt most ezt megváltoztatjuk, hogy ez csak nekem legyen, mert ezt szeretném elérni. A láncrád megítélés az most annyira nem fontos, úgyis nagyjából vezetek ebben, tehát a legjobbak között vagyok. És akkor 1000-re rámegyünk, erre, 150-et tudunk áldozni rá, és utcahosszal nyertük meg ezt, és még ráadásul mi nyertünk 30 darab láncrád megítélést, de azért, mert hogy itt valószínűleg a kisházak szavaztak ránk. 53-at kaptunk a Harkonnenektől, és 53-at a kisházaktól. Ez jó, akkor a Harkonnenek szeretnek bennünket. És még azt is megszavazták, de ez már minden frakciót érint, hogy 50%-kal gyorsabbak legyenek a katonai fejlesztések. Új ügynök, te mehetsz a kávba, és utána elkezdünk kémkedni. Én azt gondolom, hogy az meg lesz a legveszélyesebb. Ők hajlamosak arra, hogy meggyilkoltassanak embereket, úgyhogy ővele fogunk kezdeni. Itt egyébként már az is látszik, hogy kinek mennyi pénze, intele és így tovább van. Nem mindent látunk még, de egy-két dolgot igen. Hogyan állnak hegemóniában, hogyan állnak a láncrádnál. Ugye az EC az eléggé jól áll, de most miután én kaptam 30 darab láncrád megítélést, ezért ez 270-nel vagyunk most az élen. Vagy ezt foglaljuk el, én egyébként hajlok arra, hogy ez, még 114 intel, el is lehet akkor kezdeni lassan a katonai műveleteknek a kioldását, illetve majd a beszivárgó celláknak a kioldását is, de ugye beszivárgó cellát csak akkor lehet kioldani, hogyha már van ügynökünk az adott frakciónál. És az ügynök már bizonyos ide óta ott van annál a frakciónál. Jó, ha ezt megnézted, akkor ezt is nézd meg, légy szíves. Bőven van még itt terület. Még egyelőre nem is láttam rivális frakciót, csak az ornitoptereiket. Toljuk az első Sardaukárt. Illetve vannak itt zsoldosok is. A Sardaukarok jelentik a császárnak az elit katonáit, és eléggé durva dolgokat tudnak. Ide mit tudok még? A manpowerre mindenképpen szükségem lesz. Úgyhogy akkor legyen egy manpower. Ide. Neked jöhet még egy. Itt ez tele van. Meg még egy. És akkor mindjárt sokkal többet termelünk. Le lehet venni. Hadd jöjjön nekem a pénz. A Kafnál 10%-ot meghaladja a részvényeinknek az aránya, ami lehetővé teszi, hogy zsoldosokat toborozzunk, és 2-vel több influencet is termelünk. Ez jöhet, ligaszívességet tudunk belőle szerezni, katonai egységet nem annyira küldenék oda. A ligaszívességekért cserébe majd lehet különféle repülőeszközöket venni. No, itt van a Sardaukar. Sardaukar az azért nagyon durva, mert hogy ha 5% alá esik az ellenségnek az egészsége, akkor automatikusan kivégzi. Tehát ezek a fiúk nem szaroznak. Így pestiesen szólva. Megvan a 10 liga szívesség, és úgy látom, hogy itt már folyik a hírig. Itt vannak a Harkonnenek, és a Harkonnenek jelen pillanatban egy semleges területet próbálnak behúzni. Itt ez autoritást ad, ez pedig akkor embert ad. Induljunk meg Szadvaz ellen, mert azért az EC az hegemóniában ott van.
pénzünk az nem túlságosan sok, hát persze, mert ugye elviszi a munkaügyi központ. Jó, megvagy. Már csak ki kell oldani, és most fogunk majd Solarisba följönni, mert itt meg tudjuk ezt építeni. Új ügynök, indulhat a smugglerhez a beszivárgás, ez megvan, és akkor ez lenne a következő célpont. Ez kell, mert ezzel fogunk 20-szal több Solaris termelni, illetve még szükség lesz vízre is, mert abból már nincsen olyan nagyon sok. Majd jöhet ez is, hogy még egyel több embert tudjunk berakni a harvesterekbe, illetve tudjunk silót csinálni. Ahhoz, hogy a bázisunkat ide tudjuk helyezni, 100 autoritás kéne, és 3000 arany. Úgyhogy ez nem early game-es történet lesz, az biztos. Ezt az Al-Alluhahot megszerezték a Harkonnenek. A Fremen vezető. Ha felszabadítjuk Al-Alluhahot, akkor egy Sietchet felfednek, illetve 50-nel jobb lesz a kapcsolatunk minden Sietchel az Arrakiszon. A másik lehetőség, hogy megnyerjük a bizalmukat, ha 140 kapcsolatot elérünk a Sietchekkel, akkor kapunk egy olyan ügynököt, amely a Fremen Sibling tulajdonsággal rendelkezik, 5%-kal több Intel termelés, illetve nem számít bele a maximális ügynökök számába, valamint kapunk még egy Fremen harcost is. Most az a probléma, hogy egyrésztről itt kevés a Sietcheknek a száma, másrésztről pedig még föl se fedeztünk egy Sietchet se. Mind a kettőt elnyelte. Hát ez csodálatos. Hát ezt most jó megoldottátok, gyerekek. Hát ezt most mind a kettőt elnyelte. Minden itt neki. Na jó. Kössünk valamit az Ecazzal. I have no grief with you. Nesze. Béke, béke, öröm, béke. Most rohamosan elkezdett csökkenni a pénzünk. De ez talán nem akkora nagy baj. Még egy Fremen zsoldost azt behúzunk, és megvárjuk, mire meg lesznek a harvesterek. Az a nagy szerencse, hogy viszont könnyen föl tudjuk majd tölteni őket, mert munkaerőnk az van bőven. És 36 napunk lenne erre. Igen, a Fremeneknek ez egy kétségtelen előnyük volt, hogy nem tudta őket elnyelni. A homok féreg. Jó, erre nekem most szükségem van, mert szükségem van a pénzre. Nem változtatnék meg most semmit. Ezt határozottan ellenzem, mert ez könnyebbé tenni a bérgyilkosságokat, és itt pedig 1000-re rámegyek arra, hogy én kapjam meg. Ó, azt a... Egyetlen egyel, érted? Egyetlen egyel előzte meg az Ecaz. Egyetlen egyel. A többit azt nem fogadták el. Fú, hát ez nagy méreg. Ez nagy méreg. Szétrugom a drag queen seggeteket. Ilyet. Ha csak egyel kevesebbet adok a másiknak, akkor én nyerem meg. A seregünk viszont egyre tekintélyesebb. Ez a Gödad lenne a következő célpont. Ez is jöhet. Intelekből pedig akkor lehetne költeni. Indulhat az első beszivárgó célna. Bár mondjuk lehet, hogy nem a smugglert kéne egyébként meggyilkoltatni, hanem az Ecast, mert az könnyebb.
és általában úgy gyilkosságból egy szokott lenni az egész játékban. Már hogyha van, nem feltétlen van. Vigyük följebb. Itt te gyere ide, és termeld ki a fűszert, mert az kelleni fog nekem. Mi állunk a legjobban a láncrádnál. Soha nem egy hátrány. Még egy emberke, még egy ügynökke, menjél szépen át az éghoz. És közben pedig 3 darab ügynökkel föltöltöttük a belső elhárítást. Ez 1%-kal több esélyt ad naponta arra, hogy elkapjuk az ellenség ügynökét. 10% esélyt ad arra, hogy felfedezzünk bármilyen műveletet ellenünk, lelassítja, ami a legfontosabb, a bérgyilkosságokat, és 10% esélyt ad arra, hogy elkapjuk az ellenfél ügynökét, amikor valamilyen műveletet folytat ellenünk. Az ellenfél itt ellenség természetesen. Még akkor is, hogyha meg nem támadási szerződésben vagyunk vele. Ezt a beszivárgó cellát még egyelőre azért nem tudom elhelyezni, mert nem látom a smuggleréket, hogy hol vannak. De ami késik, nem múlik. Jöjjenek az emberek. Azt nézem, hogy miért ennyire kevés a profitunk. Elindulhattok. És ebből úgy tűnik, hogy még egyet lehet építeni. Ebből a kitermelő üzemből, akkor tegyük meg ezt, mert akkor még 20-szal több. Solariszt fogunk kapni, te meg gyere vissza ide. Mechanization megy. Ez jó. Geotermikus kondenzátorok, 10-zel több Solariszt és 5-tel több vizet fognak termelni nekünk ezek az energiacella erőművek, és azokban a falvakban, ahol ilyenek vannak, most nekünk egy ilyenünk van, még 10-zel megnövekszik a termelése is a nyersanyagoknak. Itt van Ars Alejben. Hát itt szépen ezt megeszik reggelire. Bájos holdfény mellett gyilkolnak egyet. És abban a pillanatban, ahogy 5% alá csökkent az ereje, a falusinak a Sardaukar ki is végezte. Ki fogjuk tudni fizetni a ligát. Harkonnenék kérnek dolgokat, ezt most nem. Jöhet ez a Mason Guild. Hát jó lett volna Kaft részvényt is vásárolni. Nagyon nem a részvényekben utaznak egyelőre, ez legalábbis látszik, de érdemes ránézni, hogy ők akkor most hogyan állnak. Ez viszont nem mindegy, hát egyik sem áll jól pénz szempontjából, még az ETSAZ, akik a legjobban, itt mindjárt megszerezzük az 1-es számú információt, a smugglerék meg kifejezetten veszteségesek. Ez a monitoring station, ez valahova jó lesz, majd szerintem ide. És azért, mert ha gyilkosságot kísérelnének meg ellenünk, akkor ez föl tudja fedni a láthatatlan egységeket. Méghozzá egy nagyon nagy hatótávon. Most meg lesz ez is. Jöhet még 10 liga szívesség. És ezt lenne jó majd behúzni, mert itt még fűszert tudnánk termelni. Let's get to business. Sokat kértek. Még 5 nap és újból láncrád tanács. Ez megvan, 8300 a hegemóniánk. És hogyha ide építünk egy ilyen research hubot, akkor az ugyan 16-ba fog kerülni, de 20-at kapunk azért, mert hogy itt van ez a lerobbolt birodalmi központ. Jó, hát semmi probléma. Ezt meg fogjuk oldani. Nézzük tovább. Na, fedezzünk föl egy siege-et is. Ez nem fog ártani. Itt meg akár
Láncrát megítélést is lehetne nyerni. Fűszert is, de szerintem inkább ide is az Arrakiszi ügynököt fogom majd elküldeni. Ez mind a kettő jó lenne, különösen ez az Ardalus. Látszik itt, hogy kinek mekkora a birodalma, 1% azért eléggé ki vannak combosodva, nem mondom. De mondjuk ebben a játékban nem feltétlen a terjeszkedés számít. Tehát kifinomultabb módszerekkel is lehet élni. Valaki ellopott nekünk egy felfedező pontot, amit mi is ki akartunk volna termelni, és ezek szerintem nem biztos, hogy a Harkonnenek voltak, de elképzelhető. Készen van ez, egyel több beszivárgó cellát tudunk mindenkihez rakni, és 50%-kal kevesebb a bérgyilkosnak a toborzási költsége. Azért az nem mindegy, hogy 1000 vagy 500-at fizetek érte. Egyszerűen megint megközelítettek hegemóniában. Újabb láncrát tanács. Ki is lehet ám tolni az ellenséggel, mert ez azt fogja jelenteni, hogy minden frakciónak szembesülnie kell azzal, hogy 100%-kal többért veszi a Kaft részvényeket, viszont 100%-ért többért is tudja eladni őket. A Kaft részvények úgy láttam, hogy annyira nagyon nincsenek benne ebben a játékban most. Ez azt jelenti, hogy 20%-kal kevesebb lesz a katonai ereje az adott frakciónak, akit választunk. Ez meg azt jelenti, hogy mindegy egyes frakcióval automatikusan fegyverszünet köttetik. Hát végülis ez nekem csak a Smugglernél lenne, de végülis miért is ne? Akkor próbáljuk meg ezt, hogy erre rámegyek. Teljes erőmből, és azt valószínűleg meg is fogom nyerni. Igen, utcahosszal. 100%-kal megnövekszik a Kaft részvények vételi és eladási ára is, és a Smugglerék kapták be azt a jóságot, hogy 20%-kal kevesebb katonai ereje lesz az egységeiknek. Továbbá lehet most már a különböző fejezeteket támogatni, csak mondjuk kiköltekeztem magam influence-ből, ennyire nem kellett volna, de akkor ezt a Water Seller Union-t, ezt támogatjuk. Ez azt fogja jelenteni, hogy 2-vel több Solaris-t kapunk minden egyes pozitív víz után, és ehhez 300 láncrát megítélés kell, ez már pont megvan, illetve 50 vizet kell termelnünk. Akkor rá kell mennünk a víztermelésre. Ez nem a termelés jelenti, hanem a növekmény, tehát hogy 14 pluszban vagyunk. És erre viszont meg már megvan a tanácsnak a szeme. Akkor ezt is legközelebbiekben be fogjuk húzni. Jó, nincs jelentősége. Annyira minden a kisházak kezében van, hogy most egyelőre még ennek nincsen jelentősége, és ráadásul le is vannak gatyásodva. Tehát ez látszik. Kaptunk egy új ügynököt, az új ügynök pedig akkor termelhetne nekünk mondjuk influence-et. Ez viszont egy ellenséges sziegy, úgyhogy ezt csak úgy tudjuk idézőjelben megnyerni, hogyha legyőzzük. Fedezd föl, mi van itt Gdadban. És akkor azt mondtam, hogy rámegyünk arra, hogy vízünk legyen elég. Nagyon jó, hogy duplikáltan lehet lerakni az épületeket. Köszönhetően annak, hogy Irulan hercegnő a tanácsadónk.
kis barátaink itt vannak, meglátjuk, hogy mit tudnak ők elérni. Azért a fremenek ide jöhetnek, csak a biztonság kedvéért, ha legyaknák őket, mert azért nem annyira nagyon erősek, azt látom. Fremenek, segítsetek be, és szerintem ide majd egy airfield is kelleni fog, hogy gyorsabban tudjunk utazni. Egyébként úgy 2 cukorral akár meg is oldották volna, de azért ez a biztos. Ha már itt vannak ezek a kis zsoldosok, akkor hárítsuk el a vészt. Mi a helyzet a harvesterekkel? Jó, fúra föl vannak töltve. Nézzük meg, mit tud ez a beruházási iroda. Investment Office. És akkor még egy épületet tudunk építeni. Ez jó lenne, ez a Harvester Works, ehhez a modular partsot kell kifejleszteni, de azt meg már mindjárt kifejlesztjük. Közben, mivel elértük a 300-as megítélést, ezért 100-zal több a maximális influence, egyel több influence-et termelünk, az elég jól jön, és 10%-kal kevesebbért tudjuk megvenni a capped részvényeket. De most elég magasak az árak, úgyhogy ezt inkább nem. Gyere vissza, de nem biztos, hogy vissza fog tudni jönni. Természetesen nem. Ti pedig akkor húzzátok be ezt az Ul Alszant. Jöhet egy beszivárgó cella is. Itt már mindent elépítettem, ez nem annyira jó, mert ide majd még nekem siló is kéne. Akkor ez minden nem kell. Máshol fogom fölhúzni a vizest. Mondjuk így ide. Not csak. Jönnek a Harkonnenek? Ezt akarják itt behúzni, ez nem feltétlenül lenne nekünk jó, mert akkor túlságosan közel kerülnének hozzánk. De ha meg... Az a baj, hogy ha meg én megszegem ezt, a megállapodást, 5-tel kevesebb influence-et termelek, 50%-os büntetést kapok a fűszer átváltási arányánál, és az elárult frakció 20%-kal többet fog sebezni rajtam. Szóval akkor ezt így most bevállaljuk, de készülünk a védekezésre. Igazából az lett volna jó, hogyha van valamilyen katonai művelet, amivel meg lehet őket szivatni. És akkor kicsit meg tudtuk volna védeni, de ez most már Tabramot be fogják húzni. Nem elég gyorsak a reflexeim. Hogy kebednél meg. Az a szerencse, hogy annyira tele vagyunk manpowerrel, hogy ez nem igazán számít, de lehet, hogy most már az egyikre ráállítok egy ornit, mert ez így nem lesz jó. Na, és akkor újra tervezés, ha békét akarsz, készülj a háborúra című történet. Ezt azért ide rakom nektek sok szeretettel. Ha már ilyen kis ajadékok voltatok, hogy ezt behúztátok. És ennek nem örülök, hogy itt beleékelődtök ebbe a dologba. Én elfoglalom most Ul Alszánt. És ráadásul még katonai bázist is építenek Tabramnál. Akkor az biztos, hogy én két oldalról szeretnének titeket lőni.
hogyha éppen arra kerül a sor. Itt van a harvesterünk, és ezzel elértük a 10.000 hegemóniát, amely lehetővé teszi azt, hogy hősöket toborozzunk, valamint egyéb előnyöket is fog számunkra jelenteni. Ezt azonban, ahogyan szoktuk, már a következő részben fogjuk megtudni, hogy milyen előnyöket fog jelenteni. A következő héten várlak titeket a Dűne midgame-jével, addig is figyeljétek az oldalt az újdonságokért. Köszönöm szépen a figyelmet, ez volt a pénteki stratégiák. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő héten a midgame-mel folytatjuk, és a beszivárgásokkal. Na meg azzal, hogy lehet, hogy konfliktusba fogunk kerülni a Harkonnenekkel. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!